Szervusztok! Katonai Illés vagyok, az Állítsuk meg a gyilkos robotokat nemzetközi civil kampány hazai fiatal aktivistája. November 20-án a gyermekek jogairól szóló egyezmény világnapja alkalmából küldöm ezt az üzenetet. Azt szeretném, hogy azt az ügyet, ami számomra fontos, minél több ember megismerné, és minél többen felemelnék a hangjukat ezért az ügyért. A gyermekjogi egyezmény 3. cikke előírja, hogy a gyermek mindenek felett álló érdeke elsődleges szempont kell, hogy legyen a gyermeket érintő összes döntés során. Ugyanezen egyezmény 6. cikkelye védi a gyermek élethez való jogát. A 38. cikkely pedig azt írja elő, hogy a gyermeket a fegyveres konfliktusok során is különleges védelem és oltalom illeti meg. Bár már hosszú ideje nem volt az egész világot megrengető háború, ma mégis a hadviselés 3. forradalmát éljük. Hosszú idővel a puskapor és az atomfegyverek feltalálása után a katonai nagyhatalmak ma halálos autonóm fegyverrendszerek fejlesztésén dolgoznak. De mik is ezek? A halálos autonóm fegyverek, vagy rövidebben gyilkos robotok, olyan teljesen önállóan működő fegyverek, amelyek emberi beavatkozás nélkül lennének képesek kiválasztani és megtámadni a célpontjaikat. Gyilkos robot formájában elképzelhetünk tankot, tengeralattjárót, hajót, rajban működő drónt. Lényegtelen, lényege az, hogy az érdemi emberi ellenőrzést feladva egy robotra bíznánk, egy gépre bíznánk az emberi élet feletti döntést. A szakértők, politikusok és civil szereplők már számos aggodalmat megfogalmaztak a halálos autonóm fegyverrendszerek fejlesztése kapcsán. Először is fölmerül az élethez való jog és az emberi méltósághoz való jog sérelme. Hiszen a mesterséges intelligencia sohasem értheti meg igazán, hogy mit jelent egy emberi élet, és milyen súlyú annak az elvétele. Az is kérdéses, hogyha egy ilyen autonóm fegyverrendszer valamilyen háborús bűncselekményt követel, akkor ki lenne azért a felelős, hiszen magát a robotot is nehéz bíróság elé állítani, de arra sem lehet egyértelműen rámutatni, hogy ki lenne a felelős azért, amit a robot követett el. A tervező? A gyártó? Talán a katonai beosztott? Ez egy felelősségirés. Végül pedig aggodalomra ad okot, hogyha ezek a fegyverek olcsó tömeggyártásba kerülnek, könnyen kialakulhat egy nemzetközi fegyverkezési verseny, és a háborús küszöb is lejjebb kerülhet, hiszen az államok könnyebben fognak háborúba menni, hogyha úgy érzik, nem kell veszélyeztetniük emberi csapataikat. Ez azonban nem jelenteni azt, hogy a háború nem jár emberi veszteségekkel, sőt a háború terheit inkább a civilek vennék a vállukra. A háború mindig is gyermekéletek tömegeit tette tönkre. És sajnos ez az általános tapasztalat, hogy minél fejlettebbek, minél modernebbek lesznek a fegyverek, annál nehezebbé válik a gyermekek védelme, főleg a fegyveres konfliktusokban. 2020. október 24-én Afganisztánban, Kabul városában egy öngyilkos merénylő besétált egy iskolába, több mint 30 ember életet követelve és több mint 70 embert megsebesítve, köztük mondanom sem kell számos gyermeket. Nem ismeretlen, hogy például a terrorista szervezetek a leggyengébbeket támadják annak érdekében, hogy félelmet keltsenek. Emellett születhetnek hibás döntések is. 2018. augusztus 9-én Jemenben, ahol jelenleg is polgárháború zajlik, véletlenül egy iskolabuszt lőttek le téves hírszerzési információk miatt. Vajon, hogyha a robotok hozták meg volna az ehhez hasonló döntéseket, kevesebb hiba született volna? Vagy ha különbséget kellett volna tenni egy kérdéses esetben egy terrorista és egy civil között, vagy akár egy gyermek és egy katona között, a robotok vajon képesek lennének minden körülmények között különbséget tenni? Vajon nem lennének jobban veszélyeztetve a gyermekek, a szüleik, az otthonuk, az egészségük, az oktatásuk? Ez főleg akkor lehet problémás, hogyha ezek a robotok nem a kiküldő állam akarata szerint cselekszenek, hanem rossz akaratú emberek, például terroristák kezébe kerülnek hekkelés útján. Tudjuk, hogy ez még nem valóság. De ugyanakkor tudjuk azt is, hogy számos embertelen gyakorlat vált már valósággá, mert az emberek nem szólaltak föl, amikor látták, hogy közeledik a vész. Az előző évben készítettem egy jogi kutatást komoly szakemberek bevonásával, melynek címe Drónrajok és plüssállatok, gyilkos robotok a nemzetközi gyermekjogok vonatkozásában.
Ezt a videó fölé, a leírásba be fogom linkelni. A gyermekek jogai mindannyiunk számára fontosak. De gondolnunk kell arra is, hogy ne csak most védjük meg őket, hanem a mi gyermekeink gyermekei, a jövő generáció is védve legyenek, különösen akkor, hogyha a béke a világon újra jelentős mértékben megkérdőjeleződik.